amúgy 5. volt. És hogyha minden készen áll, akkor indul a harmadik időfutam is. Itt a hölgyeknél 800 méteren. És itt is elsőre ne jönnek a hölgyek, és jó a rajt. A külső és talán a középső pályákat érdemes figyelnünk. Egyelőre nagyon úgy tűnik. Nagy Krobák Lili volt a bevágást követően az élpozícióban, de a TSC Geotech versenyzője, Lőrinc Letícia Lilla, és elég jól helyezkedik, és a bevágást követően az élre tud állni. Közben szépen zárkóznak a hölgyek, és jönnek fel a többiek is. Egyenlőre ezt Lőrinc Letícia Lilla megakadályozza a TSC Geotech-től. És ő diktálja a tempót az élen. Közeledünk a féltávhoz. És itt azért már látszik, hogy fel is jön Gáti Nóra, és jönnek a többiek vele. Itt ez Bálint Laura a Vedactól. És most már ez az élmezőny abszolút átrendeződni látszik. És talán az is kialakul, hogy Bálint Laura átveszi a vezetést a Vedactól. És így most Gál Nóra a Beat színeiben a második helyre tolódik. És még túl vannak egy újabb körön, és hamarosan megkezdődik az utolsó 200 méter. Szól is a csengő. Egyelőre nincs változás, és Bálint Laura vezet, Gáti Nóra a második. És hogyha jól láttam, akkor Kocsis Kata látszik pillanatnyilag a harmadik helyen. Na most már azért Bálint Laura jobban ellép, és egy pár méteres előnyre tesz szert így az utolsó 200 méteren, ahol is már csak valójában 100 méter van hátra. Érkeznek a célegyenesbe a hölgyek. 2.34-essel nagyon magabiztosan, úgy tűnik, hogy Bálint Laurának ez a futamgyőzelem nem is kérdés, és meg is van neki. Gáti Nóra érkezik be második helyen, és a TSC Geotech-től, ha jól láttam, Lőrinc Letícia Lilla a negyedik. Mindjárt látunk egy újabb visszajátszást majd a célba érkezés pillanatáról. Hamarosan egyébként jön még egy futam, hiszen 4 időfutamot láthatunk majd a 4 körös versenyszámban 800 méteren. Velük folytatjuk perceken belül, de még majd a hivatalos eredmények is láthatóvá válnak a harmadik időfutamot illetően.